Sziasztok! A Bereg Misztik Tarot második részét látjátok. Így. Most pedig a 7-estől a 12-es paklikártyáig lehet választani. És ebben a videóban 3-3 kártyával fogom kirakni augusztus 3-ától 9-éig az üzenetet, amit a tarot kártyák hordozhatnak erre a hétre. Szeretném, hogy tekintsél erre úgy, hogy nem 100%-ban valósul meg, lehet, hogy nem is rád fog rezonálni a kirakás, viszont ha igen, akkor ez jó támpontot ad arra, hogy tekintsél az előtted lévő eseményekre, ez akár jövő hétre is áthúzódhat. Ez az előrevetítés, viszont össze is vetheted a múlt heti kirakással. Akkor 7-es, 8-as, 9-es, 10, 11, 12. Ha túl lassan beszélek, ezt a beállításoknál normáról fel tudod gyorsítani a lejátszási sebességet. Akkor kezdem a 7-es tarot pakli kártyát veszem elő, és megnézzük, hogy mi lesz az a 3 lap, ami jellemezheti a hetet. Augusztus 3-ától augusztus 9-éig mi jellemezheti a hetet. Nyolcas érmék, kelyhek lovag, és 4-es botok pakli alján. Hetes botok. A 7-es botok, ami ugye ezt a hetet fogja jellemezni, ezt úgy tudom neked elmondani, hogy az igazadat meg kell védened. Az igazadat meg kell védened bátorsággal, nem vagy egy veszekedős típus, de itt azért meg kell védened magadat, hogy egyébként ilyen szóbeszéd érheti a házadat. Magyarán bánthatnak téged a saját házadban. A saját házadban találkozhatol majd olyannal, hogy ott rónak fel neked valamit mondanak, valamivel az életviteleddel kapcsolatban, azzal, hogy jól élsz, azzal, hogy mindened megvan, azzal, hogy valami ilyesmivel. Valami olyasmival, hogy fel fogják neked hántorgatni, hogy neked lenne
nem az, hogy lenne miből adni, hanem hogy neked van, és honnan van, és miért van. Az a lényeg, hogy valaki bele fog a te privát szférádba avatkozni, és ezért meg kell magadat védened. Méghozzá ez lehetséges a saját házadban fog érni, hogy ott kell, még neked kell majd magyarázkodnod. Na hát ehhez bátorságot kívánok. Mindenki a saját házába hőbörögjön tovább. Aki a 2-es paklit választotta, annak 3 kártyára a hétre, augusztus 3-ától 9-ig. Jó? Okay. A pakli alján kardok király, az első lapunk királynő, botok királynője, második lapunk 4-es kardok, és botok 9-es a harmadik. Hát ez lehet olyan, hogy te is gyengélkedni fogsz, valamiféle lázas betegség is jöhet, és pihenned kell. Lehetséges ez a kánikula, ez a nagy meleg, és akár kaphatsz infúziót, vagy valami kis műtét is, figyeljél oda, nehogy baleset miatt legyen ez. Akár baleseted is lehet, akár ilyen napszurást is kaphatol. Reméljük, hogy semmi nagyon komoly nem történik veled. Ez nem utazás közben, hanem ez egy spontán, ez egy ilyen kimerültség. Azért, mert túl aktív voltál, túl sokat dolgoztál, túl sok ambíció volt benned, és csak előre mindenféleképpen, itt sok pénzről is van szó, hogy pénzt akartál szerezni, sokat dolgoztál, és ez kimerített. Itt valami ilyesmiről lehet szó. Ez, aki a 3-as paklit választotta. Én kívánok neked mihamarabbi felépülést. Vigyázzál magadra. Ez következik a 9-es. Ez volt a 8-as, bocsi, ez volt a 8-as pakli. Igen. Előtte ugye volt a 7-es, az ami a saját házban.
Most pedig a 9-es pakli következik. Augusztus 3-ától 9-ig mi jellemezheti a hetedet? Hát, hogy fordítva fogom a... Ötös érmék. A 7, 5-ös érmék, viszont első kártyalapunk 4-es kardok, az az előbbibe is volt, aki a 8-as paklinál. A második apród kelyhek, és 21-es nagy arkán a világ. Az a gyenge pozíció, amiben vagy, az a gyenge és szegényes életvitel, az a spórolni kell mindenen, de az utolsó forintot is meg kell gondolni, hogy hová tedd, ez be fog fejeződni. Ez az időszak be fog fejeződni, ezután már csak jobb jöhet. És ha beteg voltál, ha betegség miatt kerültél ebbe az állapotba, most belelépel abba a korszakba, amikor valaki el fogja neked mondani azt, hogy vedd fel a mentővet, és segíteni fog neked érzelmileg, kommunikációval, és előre fogja neked tudni vetíteni szép szóval, és hallgatni is fogol rá, hogy állj talpra, mert most már befejeződik az a nyomorult állapot, amiben eddig voltál. Ez befejeződik. Kívánok neked ezután pozitív napokat, hónapokat, éveket, és azt tudom mondani, hogy át fogol jutni, egy másik partra, úgy mondva, ahol még hektikus lesz, egyszer lent, egyszer fent, viszont eleve már egy olyan 25%-os anyagi hát nem is azt mondanám javakkal, hanem amiért meg fogod dolgozni, ez még nem nagy pénz, ez még kicsi pénz, de ezzel fogol indulni abba, hogy átlendülj abból a kis nyomoronc állapotból,
amiben vagy. Vagyis fogol, tehát lesz neked, látod, itt van ezen a kis képen, tanulni is fogol, lesz egy ilyen kis táskád, amivel eltudol, lesz egy ilyen kis kabalád is mellé. Ez egy érdekes időszak elé nézel, de szépen el fogol tudni indulni. Már talpon vagy, már állsz, és egészségesen, ahhoz képest, amilyen állapotban voltál, egy előre tekintéssel, méghozzá egy kíváncsi előre tekintéssel, szépen felszerelkezve, mind a két kezedben van valami, szépen el fogol indulni, és lesz is kedved hozzá. Igaz, eléggé így itt az ember, tehát nem az embernek, ennek a kis lénynek, ilyen kis szörnylénynek, ilyen kis üresek a kis szemei, de itt én erre nem figyelnék, inkább arra figyelnék, hogy a 21-es nagyarkán bele fogol lépni egy teljesen új világba. Jó. Kívánom, hogy teljesüljön, és lábra álljál. Most jön a 10-es pakli kártya, 3 lapot fogok húzni, augusztus 3-tól 10-ig mi fogja jellemezni a hetedet. Pakli alján 18-as nagyarkán a hold, első kártyánk 3-as kelyhek, második kártyánk érmék apród, és harmadik kártyánk pedig 10-es érmék. Itt lehet, hogy valaki el fog menni az élőkből, és valószínűleg egy élet le fog záródni, és te leszel az egyik örökös, ahol az örökségnek egy részét neked fogják. Az a lényeg, örökösödés előtt állsz, de úgy, hogy itt nem az összes javak fognak rád, hanem az a rád jutó rész. Ez lehet az egyik. A másik pedig valamiféle homályos ügylet lesz a héten, tehát valami homályos ügylet, amit nem látol át, vagy más nem lát, de te átlátol, de más előtt az nagyon zavaros. Van valamiféle ünneplésre lehetőség szűk körben, ami azt ünneplik, hogy valamiféle munkát teljesítettél te például, egy valamiféle új munkát, és ez egészen oda vezet, hogy
egy egy családnak ezzel nagyon jót fog okozni. Nem biztos, hogy a te családodnak, egy valamiféle családnak te jót teszel ezzel, és téged fognak megünnepelni, téged megünnepelnek, de ezt végül is te nem fogod homályosan látni, más homályosan fogja látni ennek a dolgát. Hogy szerintem az, hogy inkább te leszel homályban, téged fognak ünnepelni, de azt nem fogják tudni, hogy te hogy érted el azt, amit végrehajtottál. Ez az egyik, a másik pedig az, hogy örökölni fogol, valamennyi örökségben lesz részed egy elhunyt után. 10-es. Most pedig a 11-es. Maradok hű, és 11-es az az én paklim is. A heti vetésekbe augusztus 3-tól augusztus 9-ig. Mi az a 3 kártya, ami jellemzi ezt a hetet? Istenem, de jó ez a kártyapakli. Nagyon könnyű vele dolgozni egyébként. Hoppá. Ötös kelyhek, pakli alja, első kártya, érmék, ász, második, botok király, harmadik, bolond. A héten megsiratunk valamit. A héten lesz olyan veszteségünk, amit meg kell siratni. Érzelmi veszteség, nem anyagi. Érzelmi veszteség. Sírósak, bőgősek leszünk, valamitől elbúcsúzunk, megsiratunk valamit. Az anyagiak, melyek olyan férfi személytől függnek, aki magasabb pozícióban áll, mint mi, és lehetőséget ad számunkra, hogy újból egy új úton induljunk el. És itt lehet egy olyan, hogy megsiratjuk a régi életünket, akár, hogy mondjam,
akár örömkönnyek is lehetnek ebből. De, hogyha mi ebbe belekapaszkodunk, akkor újonnan fogunk elkezdeni a következő időszakba egy teljesen, még nem tudjuk, hogy mibe megyünk bele, előttünk még az teljesen, még át se látjuk, de nagy hívvel fogunk elindulni, és itt lehetőséget fogunk kapni egy bizonyos magasabb pozícióban álló vezetőtől. Úgy legyen. Úgy legyen. 12-es pakli, augusztus 3-tól augusztus 9-éig. Nézzük azt a 3 kártyát, ami jellemezheti a hetet. Botokász, 7-es botok, kardok, 4-es, pakli alján halál, 13-as nagy arkán. Tűzzel kapcsolatos, vigyázzál fel, ne gyújjon valami, mert hogyha netalán történhet olyan, ami tűzzel kapcsolatos, az vezethet kritikus ponthoz a héten. A tűzre nagyon figyeljetek oda, tűzzel kapcsolatos, mert az akár a héten valami katasztrófához is vezethet. Tűzzel kapcsolatos, attól nagyon láz, tüzes állapot, gyulladás. Meg arra is vigyázz, hogyha nagyon ne legyél kint napon, ne figyeljetek oda a szomszédba is, hogy mi történik. A hetet jellemezheti az, hogy egy transformáció. 13-as nagy arkán nem minden esetben jelenti az, hogy meghal valaki. De az, hogy például, ha ne adj Isten, valami leég, azt majd újból kell építeni. Ugye, a régit már nem lehet, egy újat kell építeni, ezért a tűzzel ezen a héten nagyon oda kell figyelni. Mert botok ásza az egy új hív, egy nagyon forró bot, egy belső tűz, egy új, nem új, hanem egy erős energia, és a 7-es botok az általában hogy védekezés, és az a védekezés, vagy akár ne adj Isten, lehet egy olyan dolog, hogy az ember belekerül egy olyan szituációba, hogy valakivel
vitatkoznak ők, te vitatkozol, más vitatkozik, és egy verekedés, és annak az lesz a vége, hogy az ember egyszerűen kifekszik. Tehát a 4-es kardok az egyébként itt így van ábrázolva, de tudjuk jól, hogy az egy lovag, ami egy ilyen sírkövön fekszik, igen, hogy vigyázni kell, hogy nehogy kórház legyen belőle. Forró fejűen ne avatkozunk bele másoknak a dolgába, vagy hogyha oda kell állni, meg kell védeni magunkat, akkor is ezt úgy tegyük, hogy az erőinket mérjük fel. Hogy az erőinket mérjük fel, és hogy legyen segítség, meg hát hívni kell a rendőrséget, kell segítséget kérni. Jó. Hát ez a hét, igen, ez ilyen komoly hét lesz. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!